Éjfesz János mesterkurzusa kiállításán vagyunk. Mester és tanítványai címmel a Bethlen Galériában láthatók ezek a nagyszerű képek, amik most egy témával a tánc köré csoportosulnak. Nagyon érdekes és tanulságos, ha így végignézzük a képeket, hiszen különböző szerzők, különböző alkotói elképzeléssel, stílusban mutatják meg a mozdulat, a tánc szépségét. Érdekes dolog, hogy a képek részleteiben is nagyon izgalmasak, hiszen akár Őri Szabó Zsoltnak a képeit látjuk, Bozsik Ivett társulat előadásairól és egy nagyszerű vendégművészről készült sorozatában. Nagyon él a színek pszichológiai hatásával, de fekete-fehérben is nagyon, nagyon szépen dolgozik. Színházi fotós vagyok, a Nemzeti Színházban dolgozom. Nagyon örülök, hogy Eifert János meghívott erre a kiállításra. A legnagyobb büszkeségemet hadd mutassam be önöknek. Parvati Baulnak hívják, egy Baul tánc, indiai táncos, filozófikus mester, világszerte tanítja a kultúrájukat. Kétszer is volt nálunk a Madách Imre Nemzetközi Színházi Találkozón, ami szerintem a Nemzeti Színház egyik legcsodálatosabb rendezvénysorozata. A többi kép is ott készült, illetve bocsánat, ő a Műpádon készült. Gyakorlatilag Bozsik Ivett koreográfiákat látnak, nagyon sok előadásomban dolgozik ő koreográfusként. Imádom, hogy a színekkel bánik elsősorban, fantasztikus, tiszta színeket használ, nagyon dekoratív előadások ezek. Mint ahogy a Nemzeti Színház valamennyi előadása hatalmas és emlékezetes, úgy dolgoznak a mi rendezőink, mintha egy partitúra lenne előttük, és a tánc, a szöveg, a zene, az ének, a prózai szöveg egybe gyúrva jelenik meg a Nemzeti Színház előadásain. Ha még nem voltak ott, akkor ajánlom, hogy nézzenek meg mindenképpen nagy színpadi produkciókat. Garantálom, hogy élmény lesz, lehet, hogy bonyolult lesz, de soha nem fogják elfelejteni. És Vas Péternek egy nagyon izgalmas fotográfiai nyelvezetében különleges képét látjuk, ahol az életlenség, az elmosodottság esztétikai elemként jelenik meg, tehát nem hibás élességásításról van szó. Érzelmekben, gondolatokban gazdag anyagot láthatunk a különböző szerzők által. Göndör László például egy Állatszozsmál című előadás pillanatait mutatja be. A reneszánsz életöröme, a gazdag színek, kosztümök lendületés bemutatásával egy történelmi korthoz idéz fel a koreográfia által. Bertók Béla szintén izgalmas játékkal, a bemutatásos élszánség eszközével fejezi ki olykor a tánc sontló lendületét, de hát tud édes képet is csinálni, hiszen annak a Renine Balettből vett jelenetében gyönyörűen, szinte szívemarkolóan izgalmas szerelmi padodőt alakít, táncosokat mutatja. Tóth Brigitta régen, régóta, évek óta fényképezi a táncot különböző fotós főpróbákra, előadásokra, rendszerű főpróbákon lehet fényképezni. Ott készültek a felvételei, és láthatjuk, hogy mesteri módon kezeli a színeket, és kompozícióban is olyan finoman, érzékletesen tudja a főszereplőket vizuálisan a tér közepére
mozdítani, hogy a szintet, amit tanítani is lehetne. Hát a bemozdulás, ugye ez szinte lehet, hogy ez már egy iskola, amit persze régen Kornis Péter keletével a bemozdulásos tánc felvételei adták az alapot, de például itt látjuk ezt a szédületes jó képet, a szédület a címe, és Krisztus Anna Mária alkotása. Hát, apró részleteiben is izgalmas, amit például a Daratines a szereplője ennek a Sági Ági által készített felvételnek, a Karamazov testvérek című előadásán a főszerepet táncolta. Daratines nem csak nagyszerű táncos, hanem nagyszerű fotográfus is, a későbbiekben az ő képeivel is találkozom. A Sági Ági stílus egyedi, izgalmas, fekete-fehérben különösen kicsúcsosodik. Lőrinc Szemáról készült felvétele, ami a Villanueva Táncszínház egyik előadásán készült, az szinte emblematikus képnek is mondható. Sági Ági vagyok, építészmérnök, és nagyon szeretek táncot fotózni. Egyik kedvenc témám a Villanueva formáció. Ők improvizációs modern táncot adnak elő rendszeresen. A képen Lőrincen ma látható, aki fantasztikus módon tudja kitekerni magát a modern tánc mozdulatainak megfelelően élményfotózni. A másik két kép az Erkel Színház Karamazov testvérek című előadásán készült, Darab Dénes főszereplésével, ami nagyon izgalmas, hogy Dénes nem csak kitűnő táncművész, hanem itt a fotótárlaton remek fotókkal szerepel. Nagyon örülök, hogy őt is fotózhattam. Acél Péter Desiré című képével van jelen ezen a kiállításon. Elfogultság nélkül mondom, hogy az ő képei a nemzetközi fotópályázatokon számos díjat érdemeltek ki, és ez a felvétel, ami a multi-expozícióra és a bemozdulásos érzékletességre épül, az ő stílusára nagyon jellemző. Hát a színekről, ugye a színek pszichológiájáról már tettünk említést, Csorba Károlynak ez a tánc impressziója pontosan a színek expresszivitását hozza segítségül, hogy a gondolatait, érzéseit a tánc forgatagában megfogalmazva kifejezze. Roszkos János a Vika és a Szűz című képével, egy montásképpel jelentkezik. Egy adott koreográfia pillanatait szinte Picasso stílusában áttéve szinte kubista képként jelenti meg a mondani valóját. Üdvözlök minden kedves virtuális tárlatlátogatót a kiállításon. A képernyőről szeretnék csak egy pár szót röviden. A Vika és a Szűz a címe, és a Európa rablása című mű hatására született ez a, tulajdonképpen egy sorozatnak a nyitóképe. A képen Kulin András és Dávid Anna táncművészek láthatók, a koreográfus pedig Csutó Zsuzsa volt. Én megfotóztam. Köszönöm mindenkinek a figyelmet. Érdemes egy pillantást vetni erre a csodálatos cianotípiára, amit Peti Péter készített. Batarita a kép főszereplője, és azt kell mondanom, hogy ez a technika, arhaikus technika, amit 150 évvel ezelőtt szívesen használtak a fotográfusok, a mai 21. századi használatával nem
az antikvitást, a visszapillantást másfél évszázad távolságában a mai kor, a kortárs táncművő egyik reprezentatív alakját hozza ki nagyon figyelembe, továbbázolásban. A kiállításon természetesen a mester is részt vesz kötelezően. Ezt idézőjelbe tesszük, hiszen a munkásságom során a tánc fényképezése az a legfontosabb és a legizgalmasabb témám volt évtizedeken át. Hiszen annak idején fiatal koromban, 17 éven át a Honvéd Együttes táncosaként belülről ismerte meg ezt a csodálatos művészetet, és fotográfusként élve abban az előnnyel, hogy szakmai titkokat, trükköket úgymond belülről ismerek. A fényképezés közben, ha természetesen nem előadás közben történt, a táncos még segítettem is abban, hogy rászoltam a poszt, nyitottabban, gyújtatérdel, ugrástál, aztán pillanatot még merevicskit, és könnyedén érkezve, mint ami sem történt volna, folytatja a koreográfiát. Hát kedvenc képen, személyes elfogultságból is mondhatom, Lőrincz Kati Katával 1996, igen, csak szemben jött már akkor volt a Kata 6 hónapos, és Lőrincz Kati akkor a táncművészeti egyetem mellett, akkor még főiskola volt, a testnevelési egyetemen modern táncszakon tanított, és éppen a fényképezőgép ott volt, és riport fotóformájában megörökítettem azt a pillanatot, amit hát ma is szívesen őrzök. A nagyon fontos, és a kiállításon jellemző, hogy bár a különböző táncstílusok, tehát a különböző együttesek, szólisták bemutatása mégsem egyfajta kicses parádé, hanem szervesen, együttesen a tánc sokszínűségét mutatja be, és a felvételek nagy része a kortárs tánc együttesekről, azok előadásairól készült. Ez a kép a Táncművészeti Egyetem vizsgálóadásának egy pillanatát ábrázolja. Itt még a kivetítve színpadi díszletként értelmezve éppen az előadott koreográfiák is felsorolódnak. És hát van látnivaló természetesen még sok tolvig itt a képei, itt éppen fekete-fehéreket és sziluettszerű ábrázolásokat látunk. Ő is nagyon sok oldalon évek óta a tánc elemeseként örökíti meg a tánc csodálatos pillanatait. Fejves Márk látható az egyik felvételemen, amit Vivaldi zenére, a tételére lépben a világ mindenség felé, és ugyanúgy látható, csak természetesen a trapíliák rejtik, de ő áll szimbolikusan is a felvétel középpontjában. A tónusok és a fekete-fehéreket azért is szívesen használják sokan. Például a Tudás Emilnek a sorozatát láthatjuk. Ő a Fanego nagy szerelmese, fotográfiai értelemben lelkes fotográfus, és a lendületet, a zenetánc sodrását éppen a bemozulásos technikával tudja nagyon szépen
kivitelezni, meg komponálni. Olyan csodatos pillanatokat örökít meg, és a bemozdulás a szinte az előző és a következő pillanatot köti össze úgy, hogy szinte ott érezzük magunkat a színpadon, színpad mellett, és élvezzük a koreográfia szépségét. Ahogy másoknál is láthattuk, a színek is nagyon fontosak számára, és Dudás Emilnek ez az egyik jellegzetes stílusjegye, hogy ötvözi a klasszikus kifejezési eszközöket a mai modern fotográfia gazdag eszköztárával. Nekem is vannak kedvenceim, nem elfogultságból mondom, hogy Gimének ez a művész neve, egy olyan érdekes táncábrázolását látjuk, ahol tulajdonképpen a látott dolgok szinte túl a valóságon a képzelet segítségével egy olyan álomvilágot idéznek, ami nagyon sok koreográfiában meghatározó és jellegzetes kifejezési mód. Gimének épp az az érdekessége, őt szoktam a stílusa okán hát a fotográfia Picasso-jának nevezni. Nem túlzás, hogy a mai korszerű eszközhasználat mellett a klasszikus vonulatok álomszerű folytatását is nagyszerűen érti. És beszéltem már Darab Dénesről, aki Sági Ági egyik felvételén főszereplőként szerepel. Itt az egyik alkotását látjuk. Darab Dénes, ahogy mondtam, nem csak kitűnő táncos, a Táncművészeti Egyetemben végzett, külföldön tanult, aztán jelen pillanatban a Nemzeti Balett egyik vezető táncosa. És egy nagyon izgalmas környezetbe vitte ki a nagyszerű táncosait, köztük ezt a balerinát is. Mindenvel a klasszikus balettek, romantikus balettek tiszteletbe tartásán túl a mai életérzést kifejező kortárs balettnek állít tulajdonképpen egy emlékművet. És akkor, ha már róla beszélünk, nézzük meg, hogy mennyire izgalmas az a fotográfiai nyelvezet, ami tulajdonképpen szinte a táncos, a koreográfia lelkét tudja megmutatni. Jó napot kívánok, sziasztok! Darab Dénes vagyok, és a Betlen Téri Színházban vagyunk most. Itt a Eifert János mester és tanítványai keretében veszek részt a kiállításon. Ez a Sziszi Táncfesztiválnak a keretében jött létre. És mint látjátok, egy korábbi munkám került kiállításra, abból a sorozatból kettő kép. Ez is ennek a párja, ami a másik oldalon található. Ezekről a képekről annyit kell tudni, hogy a Magyar Állami Operaház táncosaival, illetve az egyik balerinájával Nika Czernicsel készítette, és ez egy olyan helyszínen készült, amely helyszín nemrég került átadásra itt Budapesten, viszont mind akkor is, mint ma is, nem tudom, hogy ezt elmondhatom-e, hogy mi annak idején oda tulajdonképpen belógtunk egy építési területre, amelyre nem feltétlen volt engedélyünk, de hát bízunk benne, hogy a művészet értéke ezt felülírja, ezt a kis formációt, amit most már így megmerek osztani. Remélem, hogyha felkeresem majd ezt a már átadott épület komplexumnak a
vezetőit, akkor szívesen fogják látni ezeket a képeket akár a későbbiekben. Remélem, hogy majd esetleg nekik, hogy önöknek is nagyon sok örömet fog okozni, akár így az online térben is. Köszönöm szépen a figyelmüket! A csapat természetesen olyanokból is áll, ezek a virtuális kiállításon önök láthatják Csöregi Dóra képeit, aki az egyik legelkötelezettebb a tánc irányában. A fia is egy nagyszerű táncos, európai szinten műveli azt a területet, amit C-dance-nek vagy hasonló műfaj hasonlótat elnevezéssel illet. Csöregi Dóra, ha lehet azt mondanám, az egyik legsikeresebb kiállító közöttünk. Nagyon sok számtalan nemzetközi pályázaton, FIAB, PSA, tehát PSA az Amerikai Fotográfiai Társaság aranyérmét, díját kapta a táncos fotóiért is. Hát a képei kifejezik azt a széles körű érdeklődést, mert a Csárdás című képével a néptáncnak tiszteleg, más képeinél pedig a más tánc műfajokat, a kortárs tánc műfajait mutatja be. Élvezik a kiállítást, természetesen élőben is izgalmas lenne, de így online, én azt hiszem, hogy nagyszerűen fogják ezt az egész kiállításokat fogadni.